anyukát, nagymamát, főleg őket, és örülünk, hogy apukák is velünk tartanak, illetve nagyapák, ha van. Ezért gyűltünk mi most össze, mert a gyermekek valami nagyon-nagyon fontosat szeretnének átadni a szülőknek, azt, amit különben mindenki nagyon-nagyon tud. Az, hogy mennyire szeretjük mi anyukáinkat, és én attól nagyon büszke vagyok, hogy ennyire aranyos és csodálatos gyerekek vannak az osztályomban. Tehát mindenki kimondottan büszke lehet kis csemetére. Én meg azért lehetek büszke, mert hogy rám bízták őket. És ezzel minden nap nagyon boldogok vagyok. Nem is húznám a szót, átadnám a gyermekeknek, mert övé a szó a mai nap. Külön gratulálok azoknak, akik igazi meglepetést tartogatnak anyukájuknak, mert el nem árulták volna, hogy mi az, amivel ők készültek, és a többiek pedig azért gratulálok, mert bebizonyítják, hogy anya nélkül nem lehet verset tanulni, meg létezni, tehát azoknak az anyukáknak meglepetés lesz a többi gyermeknek a kis műsora és a verse. Hallgassuk őket szeretettel! Kívánunk ma neked egy napon, szép napon, legyen áldott életed gazdagon. A jó Isten napsugara árasszon fényt az utadra, énekünkkel köszöntünk boldogan. Jó kívánunk ma neked egy napon, szép napon, legyen áldott életed gazdagon. A jó Isten napsugara árasszon fényt az utadra, énekünkkel köszöntünk boldogan. Közeleg a május, virulnak a kertek, azon teri fejét talán minden gyermek. Kedves jó anyámat, mivel lephetném meg? Mert életet adott az ő gyermekének, s aztán felnevelte szívvel, szeretettel, tanítva, hogy legyen egy tisztességes ember. Mit szólnál egy versenyz, lenne benne hála? A te szereteted szép szavakká válna. Elképp szóló volna az ő szerető szívéhez, s meg tudnál gyermekem, mit gondol, mit érez. Közös emlékek is csak róla szólna, egyedi ajándék szívhez szóló volna. Csorba Piroska, mesélj rólam! Mesélj, anya, milyen voltam, amikor még kicsi voltam. Az öletbe hogyan bújtam, és te hozzád hogyan szóltam. Amikor még nem volt beszédem, honnan tudtad, mit kívánok? Megmutattam a kezemmel. Mesélj rólam, hogy szerettél, engem is karodba vettél. Meleg tejeddel etettél, akárcsak a testvéremet. Gyönyörködtél akkor benne, úgy neveztél kicsi lelkem. És amikor még nem voltam, a hasadban rutalóztam, tudtad-e, hogy milyen leszek? Milyen szépen énekeled? Sejtetted, hogy egy kislány leszek? Mesélj, anya, mesélj rólam, milyen lettem, amikor már megszülettem? Sokat sírtam, vagy nevettem? Tényleg nem volt egy fogam sem? Ha én nem, én lettem volna, akkor is szerettél volna. Régen, mikor apró voltam, csöpni, mint egy magocska, érezted, hogy veled vagyok, sűk, becézkedtél gyakorta. Szíved hangja megnyugtatott, ott lüktetett felettem, azt mesélik, ezer csillag tündögött a szemedben. Gyakran, mikor hozzád bújok, sűk, újra hallom rád dalát. Érzem, amint egész lényed, édes öröm járta át. Bárhol érzem, nem csak anya, angyal vagy drága is. Bárhol legyen, biztos tudom, de jóságon a párja nincs. Ezernyi kis apró jellel tudattam, hogy lépem. Számlálgattad a napokat, vajon mikor értettem. Akárhányszor születnék is, nem kellene más nekem, azt kívánnám százszor is, mindig-mindig lépelem. Kezembe egy kis virággal, tiszta szívből kiáltom, te vagy nekem a legdrágább anyuka a világon. Világon, a világon, és a
oda voltam, mint akár holdon, hol voltam, hol nem voltam. Mert anya holdott a szíve alatt, mint valami kis bej, mint valami bejhez kiszmaradt. Benn a fészekben, bizony ott a szívünk egyszer dobogott. Ó, anya, édes, már nagy vagyok, majdnem 10 éves. Néha öletbe vonva, úgy szeretnék neki pici kis Zita lenni ünnep. Az én anyukámnak, mikor pici voltam s elestem, te mindig ott voltál mellettem. Fogtad a kezem s féltettél, bármilyen rossztól megvédtél. Emlékszel, mikor pelenkáztál? Mikor neked rajzoltam, vagy mosolyogtál? Vagy amikor az abiban a verset mondtam? Büszkén mondtad, az én kislányom ott van. De lassan elteltek az évek. Az ovit felváltották a sulizós évek. Te még most is óvsz, s féltesz engem. Bár tudod, nagy lányát sem szerettem. Ha bármi gondom van, hozzád szaladok, mert én mindig a te kislányod maradok. Köszönöm neked mindent, amit tettél. Anyucikám, a világon a legjobb nekem te lettél. Anya mellett minden percben bizonságban vagyok. Ő az, kitől szeretet és törődést kapok. Játszás után, ha elalszom, nem zavarhat senki, mert anyukám ágyam szélén álmaimat őrzi. Anya mellett boldog érzem, nem bánthat már senki. Amennyire ő szerethet, nem szeret úgy senkit. Anyukám a barátnőm. Anyukámra úgy tekintek, mint a barátnőmre, és az élet nagy dolgait megkérdezem tőle. Milyen érzés volt, mikor a pocakodban laktam? Éjszakánként, ha aludtársakat rugdalóztam? Jó érzés, hogy anyukámnak elmondhatok mindent. Úgy oltalmaz szavaival, mint egy drága kincset. Válaszai mindig sokat jelentenek nekem. Anyukám a barátnőm is, és nagyon szeretem. Anyu, nézz a szemembe! Látod, milyen tiszta? A napfény, ha belenéz, szép gesztenye barna. Anyu, nézz a szemembe! Csillag vagyok benne. Mesét tudok s titkokat, elmondom most, gyere. Anyu, nézz a szemembe. Az egész világ ott van. Ha bánatért gondolj rám, segítek a bajban. Anyu, nézz a szemembe. Legszebb kincsem, látod? Mert a szememben ott ragyog, mosolyog az arcod. Az én családom a legpont nekem való, róluk minden jó elmondható. Papa, mama, tesó meg én, mi vagyunk a legjobb család a föld kerekén. Tudd meg, papa, nagyon jó barát, táskájában hagyja gondját, baját. Tud szigorú lenni, meg cirkos is, ha kell, úgy tanít és nevel, mint egy jó haver. Anyukámnál jobban nem szeret senki, kér, nem tudom nem megtenni. Olyan lesz a feleségem, amilyen ő. Kedves, megértő, nagyon szerethet ő. A társam egy kicsit honfut, de rendes velem. Néha veszekszünk, de azért kedvelem. A húgom ő, én meg az ő bátyja. S ha veszekszünk, anya, az anyukám nagyon bánja. Szüleimet szeretem, szót fogadok neki, mert ami javamra van, mindig csak azt teszi. Testvérem is szeretem, sose bántjuk egymást, ha példánkat követed, boldog leszel mellást. A szívünk és otthonunk Jézus előtt nyitva, szép családi életnek bizony ez a titka. A szívünk és otthonunk Jézus előtt nyitva, szép családi életnek bizony ez a titka. Tudok egy varázsszót, ha én azt kimondom, egyszerre elmúlik minden gondom, bajom. Ha kávé, keserruha már társra van nyújt, csak egy szót kiáltok, csak annyit, hogy anyu! Mindjárt porcukor, hol kávéba, mártásba, csak egy szóba kerül, csak egy kiáltásba. Keserűből édes, rosszból csuda jó lesz, sírásból mosolygás, olyan csoda szó ez. Anyu, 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 hangzik reggel este, jaj, de sok baj van ilyen kis gyereken. Anyu, anyu, anyu!
most is kiabálom. Most semmi baj nincsen, mégis meg nem állom. Csak látni akarlak, anyu fényes csillag, látni, ahogy jössz, mindig jössz a hírlak. Látni sietséget, angyal szemítséget, oda bújni hozzád, megölelni téged. Sok levél van a fán, mint hasonló forma. Milliónyi levél közt még sincs két egyforma. A földön sok gyerek él, milliárd is megvan, de az egész világon belőlem csak egy van. S ha egy nagy tér közepén tenger gyerek állnak, köztük az anyukkel mégis rám találnak. Amit a legjobban szeretek, szeretek hintázni, szeretek rajzolni, de a legjobban szeretek hozzád odabújni. Szeretem a fagyit, szeretem a lepret, de a legjobban szeretem a mosolygó szemedet. A játék, a kirándulás, ez mind nagyon jó nekem, mégis az a legjobb, ha te átölelsz engem. Az én anyukám jóságos, varázsló, a legjobb mesemondó, hűs hajnali szélő, napsugár melegető. Meseveli tündé, világszép királylány, elárulom ki ez, ő az én anyukám. Anyunak kívánok! Amit is! Kívánok boldogságot, és fogadd el pár színes, agyongyűrt virágot. Kívánok könnyebb napokat, hogy ne légy este fáradt. Kívánok vidám filmeket, amit gyerek is látok. Vajon mit kívánsz? Hopp, tudom, de ne neves rám rajtam. Kívánom azt, hogy jó legyek, jobb, mint idáig voltam. Lám, anyu mégis nevet, s átöred. Kincsem, hiszen te nem vagy rossz soha, hiszen rossz gyerek nincsen. Mint a gyémánt, úgy tündököl, úgy ragyog.
Elmondtad már milliószor, legszebb kincsed én vagyok. Mesét mondasz lefekvéskor, simogatsz, ha felkellek, s hogyha néha úgy visítok, hogy az ég is megremeg. Kifürkészed, mi a gondom, megtöröd a szememet, hiszen tudod, mindent megold az anyai szeretet. Te vagy az én őrangyalom, hogyha hívlak, nem késsel. Tudod, anyu, úgy szeretlek, nem mondhatom elégszer. Pákolj tisztván anyának, hogyha virág lennék, ölelnélek jó illattal. Hogyha madár lennék, dicsérnélek zengő dallal. Hogyha mennybolt lennék, aranynappal ezüst holddal beragyognám életedet csillagokkal. Virág vagyok, ékes, piros színű gyönge rózsát. Madár vagyok, fényes, dalt fücsülő csöprigócskát. Eged is szépséges, aranynappal ezüst holddal beragyogom életedet csillagokkal. Naprafogó, fémre fordul, én te hozzád szólhatok. Édesanyám, hozok néked messzi égről csillagot. Ám ha őket el nem érem, a szemedet keresem, belenézek és megértem, mi nagy kincs vagy én nekem. Többszebb a csillagoknál, minden égi ragyogásnál, az, amit én tőled kaptam, ez szépséges nagy titok, hogy a gyermeked vagyok. Köszönöm, hogy olyan sokat fáradoztál, értem.
és hogy az én anyukámat felneveltetni kell. A napot neked adni nem tudom, hiszen nincs is saját napom, de van egy kis lángom csak neked, amely szeretetedért tőlem egy köszönet. A nagymamák meghatározása. A nagymamák hamisan, de szépen énekelnek. A nagymamák odaadják neked a cseresznyét a torta tetejéről. A nagymamák időnként versenyt futnak veled, de utána leülnek egy padra, és furcsa színű lesz az arcuk. A nagymama úgy tesz, mintha a telefonon keresztül is adhatnák neki egy csészeteát. Megtanulta a mobiltelefon használatát, hogy hallhassa tőlünk mi újság. A nagymamát kifejezetten érdekli a döglött békák. A nagymamák lába öreg, de a szívük fiatal. Minden nagymama szeret levelet kapni, még akkor is, ha nincs más benne, csak egy kacskaringos vonal és egy piszkos új nyoma. A nagymamám jól mászik létrára, csak hagyni kell, hogy lassan mozogjon és nem szabad tolni. A nagyik tudják, hogy mi volt akkor, amikor mi még nem éltünk. A nagymamák túlélik a zsarnokokat, ezért van mindent a világ. Mindenkinek szüksége van nagymamára, főleg nekem. Egyőlés, nincsenek arra szavak, hogy téged kellőképpen méltassanak. Szótlan állok, virággal a kezemben, s nem tudom, alkalmas mi lenne, hogy kifejezzem, mennyire szeretlek. S anyák napján köszöntsek egy íj angyali lény, ki felsorakozzak minden elét, mint ember magáénak tudhat. Ölelésed még mindig megjött. Karjaidban újra kisgyermek vagyok, csak egy ölelés, mit én adhatok. De ebben benne van az egész élet. Tőled kaptam, drága édesanyám, anyáknak szeretettel köszöntelek. Édesanyám, drága kincsem, köszönöm az életem, köszönöm, hogy te lettél az édesanyám éneken. Köszönöm a szeretetet, köszönöm a bölcsességet, köszönöm, hogy itt vagy velem, köszönöm mindent nekem. Kívánom e napon is, mint az év többi napján. Isten áldjon, béke kísérje utad, őrizzen, vigyázzon rá. Édesanyám, vedd a verset, szívből küldöm neked. Mellé kitárom a karom, hadd ölelhesselek nagyon. A szeretet mindenkié, a szeretet mindenkié, csak meg kell keresni a forrását, a szeretet mindenkié. Az ölelés mindenkié, az ölelés mindenkié, csak meg kell keresni a forrását, az ölelés mindenkié. A hála mindenkié, a hála mindenkié, csak meg kell keresni a forrását, a hála mindenkié. Mindenkiért, a szeretet mindenkiért.